Na hát sziasztok srácok, Levi vagyok, és ezzel a videóval az Object Show magyar is hivatalosan megnyitja a kapuit, tehát most már csak a Minecraft TV van hátra, vagy hát Mine TV. Na de, miért is vagyunk itt ebben a mai videóba? Hát szerintem már legalább egy éve, hogy Zselatin Marker így azt mondta, hogy mi lenne, ha rangsorolnám a közelem a Robi kockák karaktereket. Én meg így azt mondtam, hogy jól van. Erre most kerül sor, hogy miért az igazából nem nagyon tudok rá okot mondani, mert most kerül rá sor azért. Szóval, hogy igazából fontos, hogy az eredeti közelem a Robi kockáért ott az Zselatin Marker csinálta, úgyhogy mindenképpen csekkoljátok le a csatornáját, majd teszek egy linket a leírásba. Úgyhogy, ja, nézzétek meg, mert egy nagyon-nagyon high quality show-t csinál. Úgyhogy, ja, nézzétek meg, és hát akkor most akkor rangsorolom a karaktereket, mert ezt a tier listet is amúgy Zselatin Marker csinálta, szóval, ja. De akkor váljunk is bele. Ha esetleg valamelyik karakternek rosszul mondanám a nevét, akkor bocsánat, a geometriai ismereteim lehet hiányosak. Úgyhogy, ja. Szóval az első karakter az Rhombus. Na most, Rhombus az egy különleges kötődésem, ugyanis egy nagyon-nagyon jó ember az, aki adta a szinkron hangját a legutóbbi epizódban. Egy bizonyos Levi. És szerintem nagyon jó munkát végzett a voice actinggal egyébként. Még igen, szóval viccet félretéve én adom a hangját, vagy hát a legutóbbi epizódtól kezdve már én adom a hangját neki. És egyébként őszintén meglepett, hogy így a karakteréből hirtelen ez lett. Nagyon szerettem azt a dinamikát, ami volt neki, ugye volt neki oválisra egy ilyen legjobb power dinamikája, ami aztán felbomlott, ugye, amikor ovális kiesett, és igazából hát ugye már előtte igazából tulajdonképpen ő szavazta ki oválist. Ja igen, amúgy eléggé nagy spoilerek, de nem baj. Sorry guys. És aztán most meg így ilyen hatszöggel lett jobba, de már nem is vannak jobba, mert rögtön ugye, hogy kiesett, elkezdték egymást fikázni emiatt. De összességében szeretem a dinamikáját, meg hát mondom, még igazából egy szorosabb közödésem hozzá, szóval emiatt a szuperbe rakom, de nem ő a kedvencem. Következő 8 szög. Ugye 8 szög az ilyen bunkó karakter a sorozatnak, de azért nem teljesen, mert igazából van neki egy jobb oldala is, ami megmutatkozott. Eléggé érdemes dinamikákkal vezet, hogy a bunkó karakternek tipikusan mindig megvan ez a rész, hogy ő uralja a sorozatot valamilyen szinten, mert aki olyan, az nyilván megy mindig a menő után, és ő a menő, szóval ő irányítja a sorozatot. De ez most már nem igazán így van. Minden esetre én nagyon szerettem azt, amit ő képviselt, és ezt a dinamikát, szóval én őt is berakom a szuperbe, de azért Rhombus nem győzi le. Következő hatszög, aki viszont Rhombus fölé emelkedik. Na most hatszög az szerintem az elég ikonikus karakter a sorozatnak. Ugye neki van egy különleges képesség, hogy tud teleportálni, illetve ugye a legjobb barátja a Kocka Juniornak. Legalábbis az volt így egy jó ideig, amíg itt ment volt, értétek a lényeget. Ha meg rossz információt mondok, akkor bocsánat, de én így emlékszem a dolgokra. Remélem jól emlékszem, hogy a legjobb barátja volt. Mindegy, az is, hogy jobban voltak, az tudja, hogy jobban voltak. Szóval, ja, hatszököt csipázom, és ugye része igazából az én Object Show-nak is, ugye a magyar Object Show-nak, mert Zselatin Marker őt írta, mint ilyen OC vagy debuter, és őt szavaztátok be. Úgyhogy szeretjük hatszöget. Következő az Kör, aki jó. Igazából nem sok mindent tudok róla mondani. Ő van, és volt érdekes karakterszála, az mindenképpen érdekes volt, ami 8 szöggel volt neki. És ja, külön szerettem a körbe vezetni a szóviccet. Igen, szerettem a szóvicceket. Következő az, hát nem tudom, hogy tégla a neve, vagy téglalap. Most ugye ezen, ha jól látom, akkor egy térbeli alak, tehát ha minden igaz úgy tégla, de ha jól hiszem, hogy téglalap a neve. De mindegy, az egyetlen lány karakter a sorozatban egyébként. És most nem azért van a rossz, mert oda teszem, csak oda raktam, de nem rossz karakter, nehogy azt szégye valaki, csak most idéglenesen oda raktam, én beszélek róla. Amúgy ő is jó volt, a kockával való dinamikáját is szerettem, mert igazából a jóba így kör fölé. És aztán jön Kocka, aki igazából hát egy eléggé jó karakter szerintem, ugye a jelentősebb, 8 alá, de megy a szuperbe, szeretjük Kockát. Utána jön Ovális, aki egyébként szerintem egy tök jó karakter volt, ugye, mint mondtam, a Rhombusszal való barátsága volt itt a legérdekesebb, és ugye ez köré épült tulajdonképpen a karaktere, aztán ugye kiesett. Nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy milyen interakciója lesz még Rhombusszal a jövőben.
ugye most ugye a 11. részben ott volt ugye, amikor bekerült a kiesettek közé. Rombusz, akkor láthattuk ugye, hogy ott van hengerrel, vagy hát még nem beszélnek, de mindegy, ott voltak egy képernyőn. Itt mindenképpen kíváncsi leszek arra, hogy mi történik. Azért sajnálom Rombuszt őszintén, vagy nem Rombuszt, hanem ovális, csak eszembe jut, mondom a geometria, nem szeretem a geometriát. Szóval, sajnálom ovális mindenképpen, valamilyen szinten érthető volt a tevékenysége, azt csinálta, ami azt hitte, hogy a legjobb a barátainak, vagy hát barátjának. Igazából kicsit Bookra emlékeztet, ugye a BFDI-ból, vagy hát BFB-ből. Úgyhogy mindenképpen érdekes, én nagyon adtam ezt a karakterélményeket, ide teszem Rombusz mellé, így, hogy hát ha kibékülnek, légy szíves. A következő az Henger, akinek jobb dolga is van annál, hogy itt legyen, és most nézek valamit. A jó meg a nagyon jó, az miért van így? Ennek nem így kéne lennie? Amúgy. Szerintem de. Henger jó. Henger az a karakter, aki senki nem tehát aki semmi nem érdekel jóformán. Ugye ez mutatja ez is, hogy jó, van jobb dolgom. Szóval jó, ennyit tudok róla mondani. Izé nagyon érdekes karakter, én őt szupernek gondolom. Ide megy. Ugye ő volt az első kieső, volt az első bootja a seasonnek, vagy hát nem tudom, azt mondtam még Zsalati Marka, lesz második évad, úgyhogy kíváncsian várom, hogy lesz-e. Szóval tulajdonképpen a seasonnek, de egyelőre a sorozatnak ő volt az első bootja, azonban most már visszacsatlakozott ugye a 10. részben jött vissza. Ugye? És hát amúgy kezdetől fogva nekem szimpi volt szóval sajnáltam, hogy ő esett ki, így rögtön, de annak örültem, amikor visszacsatlakozott egyébként, hogy ott nem szavaztam, mert akkor nem tudom, nem néztem valamiért sorozatot, én már nem tudom miért, úgyhogy sajnálom is. A 9 és feledik részben volt egy call-out a Magyar Object Show-ra, és ezt soha nem vettem figyelembe eddig, szóval igen, sajnálom, hogy ez történt. Szóval jó karakter, mondom, Amlok, én szeretem Izét, mint karakter. Tényleg tökéletes storyline van, ugye most mínusszal van még egy ilyen dolog, hogy ugye a rémálmában vele találkozott, én szeretem Izét. Következő Trapéz, aki igazából hát annyira nem volt érdekes, és egy eléggé korai kieső volt, legalábbis számomra nem volt olyan érdekes, és egy ilyen korai kieső volt, hát így henger alá, és amúgy háromszöget is így tudom emlegetni, így ide, jó, nem tudok róla sokat mondani. Kocka Junior viszont az én személyes kedvencem. Nem tudom miért, szimplán őt kedvelem a legjobban a versenyzők közül, valamilyen oknál fogva. Szeretjük Kocka Juniort, ezt tudom mondani. Érdekes dinamikája voltak, ugye hatszöggel volt nagyon érdekes dinamikája, mint azt mondtam. Ugye még a Magyar Object Show-ba is betettem a multiverzumos epizódba, szóval szeretjük Kocka Juniort. Következő a zöld kör, aki mindenképpen a top karakter, ugye nagyon imádom mindig, amikor megszólal, mindig egy ilyen nagyon nagy mélység van abban, amikor azt szüvelte, hogy Fire in the Hole. Imádom azt a mélységet, amit ő képvisel ténylegesen. Nagyon sajnálom, hogy kiesett, mert egy nagyon mély dinamikával rendelkező érdekes karakter volt. Tényleg nagyon érdekes kapcsolatokat ápolt, szóval ő mindenképpen a szuperbe megy. Egyébként rászavaztam a debütálásnál, szóval így tényleg szeressük így, hát így ide jöjjön ide. Következő az ötszög, aki amúgy debütáló, nem került be, viszont mégis kapott dinamikát, aminek örültem, ugye. Ő robbantotta ki az egész, hát nem ő robbantotta ki, de ő volt felelős a zombi járványért, ami elindult, mert ugye ő csinálta a zombi sütit. Szeretem ezt a karakter vonalat rajta, hogy ez a ilyen sütikészítő, ilyen nagyon érdekes sütiket csinál. Nem tudom, ilyen low budget Willy Wonka, csak nem cukor, hanem süti. De szeretjük, nem hatszöget, őt is szeretjük, de most ötszöget. Na igen, geometria ismeretek hiányosak. Nem tudom mi a neve, hogy őszinte legyek, nem tudom mi a neve, de csak azért megy rosszba, mert ő a legkevésbé kedvelt karakterem. Nem, azon kívül, hogy azt mondja, hogy jó, a menő semmilyen nincsen, igazából kicsit Nine-ra emlékeztet, csak Nine-ot szeretem, de őt nem annyira. Úgyhogy, ja, ide jön. Kék kör cuki, kék kört szeretjük, hogy jön ide. Nem volt szerepe, nem szólalt meg igazából, szeretjük kék kört, ezt tudom mondani. Aztán jön kék kör után félkör, aki igazából, hát ide teszem így henger mellé, mert szintén igazából nem sok minden érdekli. Ő is van, nem nagyon érdekli az egész, nem akar csatlakozni, mondta, de azért ott volt.
Jön Larry a $4, akit imádok. Nagyon szeretem Larryt. Tényleg nagyon vicces karakternek találom. Különösen amikor a Grill-el énekel, a legjobb. Én mindenképpen megadnám neki azt a 20 000 forintot és még többet is, mert tényleg minden pénzt megérdemel a virágon Larry. Nagyon szeretjük Larryt. Aztán jön Végtelen. Na most, Végtelen is egy olyan karakter, akit én nagyon bírok. Nagyon sok Object Show belefut abba a hibába, hogy a hostnak nincsen karakterisztikája, hanem csak ő a host. Ebben én is szenvedek. Tehát, hogy teljes doboznak nálam semmi karakterisztikája nincsen azon kívül, hogy ő a host. De Végtelen nem így van. Végtelennek tényleg van egy karakter, amit nagyon szeretek. Látszik, hogy van egy háttértörténete, ugye valami minusszal, meg osztóval, és szorzóval, meg plusszal. Szóval engem nagyon érdekel, hogy mi ez a háttértörténet, hogy mi lesz vele, és ott tovább, hogyan fogja megadni a mínusz a szituációt. És tényleg nagyon szeretem Végtelen, szóval egy nagyon jó host, és örülök, hogy van karakterisztikája. Aztán van plusz, aki, hát egy nagyon jó karakter, igazából ide teszem. Egy epizódig ő volt a host, de amúgy lehet én hagytam ki valamit, de mi történt vele? Hogy így vágom, hogy az epizód végén nem összenyomta Végtelen? Vagy mit csinált vele? Én azt nem értem. Mi történt vele? Zselatin Marker, légy szíves, válaszolja már erre, ha nézed ezt a videót, mert tényleg el vagyok veszve. Szóval, ja. És akkor végül van Minusz, aki jelenleg ugye ez a főgonosz karakter tulajdonképpen. És amúgy adom. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen sztoria van neki, miért csinálja azt, amit, és hogy mit fog ténylegesen csinálni a jövőben. Kíváncsian várom, ténylegesen. Szuper karakter szerintem. Szóval ez lenne a rankingom. Aki esetleg még nézi a Küzdelem a Rubik kockáját, az írja le a kommentációba, hogy ő mit gondol, esetleg mi az ő véleménye, és aki meg nem látta a Küzdelem a Rubik kockáját, azt mindenképpen nézze meg, mert tényleg egy nagyon jó Object Show, szerintem a legjobb Object Show jelenleg Magyarországon, nem mint a sok lenne, de ja, a legjobb quality, úgyhogy nagyon kíváncsian várom a jövőbeli részeket. Úgyhogy Levi voltam, sziasztok!